Épp, Tobi. A Geci! Legjobb dohánya. Rendes fény, barátom. A mai emlékezetes lesz. Végül is miért ne? Tostitokban. Drágaságom. Ezt már más is mondta, drágaságom. Soha ne húzd fel. Hasalj le! Vald be, mióta hegyezed itt a Nem hegyeztem én semmit, uram. Jó estét! Jó estét! Hát, oldok erős? Nem, örülök, hogy eljöttetek. Viszont még egy sört. Azt nem hagyom. Eredj már! Viszont még egy sört. Fussatok, bolondok! Bilbo! Ugyan már! Más lett a világ. Sok minden, mi valaha létezett, eltűnt. Már senki nem él, aki emlékezhetne rá. Sauront legyőzték.